Kicsoda ön? Radványi Géza. Valahol Európában című filmje UNESCO védettséget kapott. 1948-ban külföldre távozott, ám hiába dolgozott Európa szerte a legnagyobb sztárokkal, a kommunista Magyarországon alig beszéltek róla. Fedezzük fel újra Radványi Gézát, aki sok más kiváló színész mellett Michel Simont, Lily Palmert és Romy Schneidert is rendezte. Óhajt valamit, uram? Nem, köszönöm. Minden vágyam teljesült. Magyar volt és európai, mint testvére Márai Sándor. Mindketten Gross-Schmidtként születtek Kassán, régi polgárcsaládban, Sándor 1900-ban, Géza 7 évvel később. Determinálta az életemet a gyerekkorom Kassán. Determinálta a gondolkodásmódomat egész fiatalságomban, nyilatkozta később. A Máraivá magyarosított Sándor és a Radványivá lett Géza gyerekként és fiatalon élték meg az első világháborút, a történelmi Magyar Királyság és polgárság összeomlását, Trianon sokját. Testvéréhez hasonlóan ő is fiatalon elhagyta Kassát, aztán Magyarországot. Főleg Párizsban, Berlinben és Londonban élt, újságíró volt, de a filmezés vonzotta. Radványi közvetlenül a második világháború kitörése előtt visszatért Magyarországra, ahol feleségül vette az egykori Miss Hungáriát, Tasnádi Fekete Máriát, aki aztán filmjeinek főszereplője lett. És amikor arra kért, hogy játsszam magának, elpattant egy húr. Maga viszont megígérte, hogy eljátsza nekem azt a darabot. És én előlegezem a bizalmat. Előbb forgatókönyvíróként, aztán rendezőként aratott sikereket Budapesten. Már első rendezése az 1940-es zárt tárgyalás híressé tette. Régebben nem nagyon hangsúlyozták, de most már nagyon szembetűnő az, hogy mennyi hasonlóság van Márai Sándor regényei és Radványi Géza filmjei között. Koncentrált alaphelyzet, két vagy több világ határán álló szereplők, ez a polgári millió, ami megjelenik a filmjeiben. Ezek mind-mind rokoníthatók a Márai Sándor műveivel. Hol volt magam a délután? Egész délután esett az eső. Itthon maradtam. Miért hazudik? Maga ma nem volt itthon. Akarja tudni, hol volt? Mert én tudom. Elmondhatjuk, hogy nagyon gyorsan sikeres lett a Radványi Géza, és ez részben annak is köszönhető volt túl az ő tehetségén és kitűnő írói és rendezői képességein, hogy nagyon szívesen kísérletezett. Tehát gondoljunk abba, hogy ugye a 1940-as évek Magyarországán valaki veszi a bátorságot és felépíti Hollywoodot. Vagy éppen az Európa nem válaszol című filmben, ami 39. szeptemberében játszódik Amerika és Európa között, valahol félúton az óceánon, óceánjáró hajót épített fel a budapesti filmgyárban. Hogyha a Beszélő Köntös című filmet nézzük, akkor látjuk, hogy színes jelenetek vannak a filmben. Ez a leges-legelső magyar film, ami részben színes. Hegyi Barnabás volt a filmoperatőre. Leírja a Radványi, hogy hogyan készültek. Az első színes jelenet, egy Kecskemét piac terén játszódik a történet szerint ez a jelenet, és hogy milyen izgatottan mondta ki azt a szót, hogy felvétel, hiszen tudta, hogy ez az egész magyar filmművészet leges-legelső színesben fölvett jelenete. Kecskemét város magisztrátusának nevében Cinna nevezetű hajadon Pallós általi halálra ítéltetett. A siker nem maradt el. Radványi Gézára felfigyelt a közönség és a nemzetközi filmes szakma. Jávor Pállal és Tasnádi Fekete Máriával egy évvel később már olasz filmet készített, a Fehér embereket. A második világháború után megbízták a magyarországi filmesképzés megszervezésével. Sosem rájöttem arra, hogy filmet tanítani nagyon nehéz. Majdnem lehetetlen. Majdnem olyan nehéz, mint szerelmet tanítani. A legfontosabb truváj, amit találtam, az volt, hogy filmet tanítani csak úgy lehet, ha az ember filmet csinál. Így született a Valahol Európában című film. Én voltak éppen ezt tényleg azért csináltam, ezt megbeszéltem annak idején a illetékesekkel, hogy én másképp nem tudok filmet tanítani, csak akkor, hogy az összes diákokkal elmegyünk erre a nagy kalandra, és egy film közepette élik meg minden részletében egy film, hogy csinálódik. A magyarországi filmművészeti képzés máig az általa és Balázs Béla által lerakott alapokon nyugszik. Valahol Európában című filmjének műtermi felvételei befejezésükhöz közelednek. Ezt a filmet a most megindult folyamatos magyar filmgyártás első alkotásának tekinthetjük.
témájánál fogva nemzetközi érdeklődésre tart számot, amennyiben főszereplői kóborló, apátlan, hazátlan és törvényt nem ismerő gyerekek. Víz! Radványi olyan régi, tapasztalt munkatársak mellett, mint az operatőr Hegyi Barnabás vagy a vágó Máriási Félix sok fiatal, tehetséges tanítványát mozgósította. Az 1947. augusztusában Cseszneken és Várgesztesen zajló forgatáson részt vett szinte az egész filmfőiskola, többek között Makkároly, Bacsó Péter, Herskó János, Hildebrand István, Illés György és sokan mások. A film nagyrészt külsőkben, természetes körülmények között forgott. Csak a várbelső volt megépített, és a célnak megfelelően visszarombolt műtermi díszlet. Egy csodálatos, véletlen folytán ez a film tényleg hát az egész világon jól ütött be, és erre föl nem csak a magyar filmnek kapott egy sanszot, hanem én személyesen is kaptam egy sanszot. Én az egész karrieremet ennek a filmnek köszönhetem. Az 1948-as Locarnói Fesztiválon a Valahol Európában második díjat nyert, s nem csak Európában, hanem Amerikában is világsikert aratott. Az UNESCO védnökséget vállalt a film világforgalmazásában. A legpatinánsabb lapok írtak a filmről felsőfokon. A Velencei Fesztivál is meghívta a versenybe, de itthon letiltották a vetítését. A kritikusok ugyan elismerték a film határozottságát a kapitalista szemlélet megtagadásában, de ködösnek és elvontnak bélyegezték a valóság szocialista feltérképezésében. Kevesebbet fizettek. Nekünk is. Mit szól a András bátya? Radványi Gézát, a világpolgárt egyre folytogatta a fordulat évének átideologizált légköre. Még részt vett egy másik korszakos film, a Talpalatnyi Föld dramaturgiai előkészítésében, majd még 1948-ban külföldre távozott feleségével. Mit tegyek, hogy meggyőzzem és higgyen nekem? Semmit. De semmiképpen nem most. Hagyjon már, hadd menjek. Akkor hinne nekem, ha valami csodát tenni? 1950 és 1966 között 17 filmet rendezett. Olasz, német, francia, amerikai filmeket világsztárokkal. Radványi együtt dolgozott a franciák egyik legnépszerűbb komikusával, Louis de Finével, és a különleges szépségű Geneviève Page-zal. Az akkor bolti kiszolgálóként dolgozó színésznő a Monsieur Bart különös óhaja című filmben tűnt fel, melynek címszereplője Michel Simon volt. Erről a filmről azt írta egy párizsi lap kritikusa, az eddigi legfranciább filmet egy magyar rendezte. Romy Schneider már ismert színésznő volt, amikor a Lányok egyenruhában című filmben játszott Lily Palmer partnereként. A porosz nevelési módszerek deformáló hatását mély lélektani eszközökkel ábrázoló történet előadásában a kegyetlenség keveredik nemes érzelmességgel, írta a filmről egy francia kritikus. Életének legnagyobb szabású vállalkozása Harriet Beecher Stowe, Tamás bátyja kunyhójának szélesvásznú filmváltozata világsztárokkal. Az 1965-ben készült film legdrámaibb jelenete a Kennedy gyilkosságra is utal. Vergesst den Onkel Tom, der ich war für immer. Geht euren Weg. Mindvégig tartotta a kapcsolatot tanítványaival, akiknek hívására 1978-ban újra Magyarországra költözött. A Valahol Európában után a következő filmterve a Circus Maximus című film lett volna, egy kicsit folytatva azt a tematikát, amit a Valahol Európában elkezdett, tehát itt is a téma a háború, a nácizmus, a fasizmus, a különböző ideológiák és az ember nyomorító szisztémáknak az ember deformáló ereje. Ugye ez konkrétan egy cirkuszi társulat sorsának nyomon követésével. Mit játszanak ezek velünk? Háborúsdit. És idegen rácigálják a bábukat, és mi úgy táncolunk, hogy ők fütyülnek. Azt hiszem, hogy a legjobb, hogyha az ember úgy tekint vissza arra, hogy film volt a mestersége, hogy nagyon szépen töltötte el az életét, mert játszhatott egy életen keresztül, nem kellett dolgozni, mindig játék volt, mert a munka sose volt munka, és hogy kedves emberekkel lehetett játszani. Szóval egy kicsit olyan párhuszói fiúk a Grundon, úgy voltunk kint a filmgyárban, rossz kölykök, akik titokban sarokban filmet csináltak.
Érdekes módon az Óriás kerék című film egy jelenete van előttem. O.V. Fischer, a idős, már ugye megöregedett főszereplő, ugye visszaemlékszik évtizedekkel ezelőtti eseményekre. Valamiképpen ebbe sűríthető számomra talán a Radványiról alkotott kép, tehát hogy ő ugye a polgár gyermek, a kassai születésű polgár gyermek a 20. század során látta ennek a polgári világnak az összeomlását, Kassa elvesztését, Magyarország elvesztését, ugye emigrációja által, minden korábbi értéknek a megkérdőjelezését, és valahogy mégis ugye maga módján ragaszkodott ennek a múltnak, ennek a sajátos európai kultúrának a elemeihez, és tulajdonképpen a filmjeiben a maga sajátos módján, néha többé, néha kevésbé, de lényegében Márai Sándorhoz hasonlóan ezeket fejezte ki. Radványi Géza 1986-ban halt meg Budapesten. Sírjára ezt vésték: Kassa, valahol Európában. Kassa.